Sziasztok! Én József vagyok, és már egy kicsit előbb kezdjük a Andromédánkat, mint szoktuk. De nem baj. Most lesz még egy kis dolgom. Mondjuk elindíthattam volna legalább a szét. Előre. Jó, haladunk. Így van, és lunch. Jó. Voltak gondok annak idején a modolással, mert nem igazán működött. Sokat szenvedtem vele, de aztán rájöttem, hogy hogyan kell megcsinálni. Viszont csak Origin-nal működik nálam modolva, nem tudom miért egyébként. De az online tartalom még mindig nem működik. És úgy néz ki, nem is fog, mert az EA Games az lerendezett azzal, hogy még csak válaszra sem méltatnak. Bocsánat, egy kis Monster Nitrót bontottam. De nem igaz, hogy nem jöttek még rá. És konkrétan a jogosultságomat vették el, hogy belépjek az online tartalomba. Azért vették el a jogosultságomat, mert volt előfizetésem náluk. Ennél nagyobb szemétséget én még cégtől nem láttam. De nem is az a vicces, hát fórumok vannak róla, és az ő supportjuk segített nem egy embernek megoldani, de nekem már nem segítenek, mert hiába írtam. Én pont azt az ügyintézőt kaptam, aki gondolom semmit nem tud a problémáról, mert hát miért lenne kommunikáció ez ügyben. Pedig ez egy elég komoly probléma, mert ugye gondolom úgy van, hogy a többség, aki előfizet, ugye az ugye Xbox Live-val együtt fizeti elő most ezt az EA Play-t. És ő nekik nem szűnik meg, mert a jogosultság addig él, amíg az Xbox Live-uk él. Na de nekem már nem él az Xbox Live-om. És hogy nekem már alig, hanem megszűnt. Ilyen sötét, kékes színe lett most a billentyűzetemnek. Most az új LG magyar nyelvű gamer billentyűzetet használom egyébként. Eddig elégedett vagyok vele, de szóval az van, hogy ez is csak egy billentyűzet, tehát hogy olyan nagy csodát nem várhatunk el. Most mi is a feladat? Itt már igazából semmi dolgunk nincsen, azt hiszem. Vagy van? Nem, nincs. Itt semmi nincs az ég adta egy világon. Majd lesz. Ja, igen, a beszélgetős részt akartam megoldani. Van, aki beszélni akart még velem, azt hiszem, a hajón. Meg a Nexuson vannak még ilyen feladatok. Lesz olyan feladat is, ami idehoz majd még az iOS-ra is, szóval csak apránként. És hogy egy átlagos kis adásunk lesz most. Jó, Lexi is beszélni akar velem, rendben van. Levél nincs. A listening után az irányítás kicsit fura. Genetics defies everything we know. They're bits of different species, and yet all cat. It's bizarre, horrifying, fascinating, all at once. Just think, while you're poking around in their genetics, they're probably doing the same with ours. Huh. Wonderful. That's me never sleeping again. Nem lehet azt mondani neki, hogy aludjon velünk. Na I jó, should get back to mindegy. things. Sounds good? Még egy? How's it going? Nem. I should get back to things. Sounds good? Oké, jók vagyunk. Akkor Kálóval is Hello, Gil. beszélünk. When are you cleaning up that repair on the sensor console? I'm not. It's a redesign. A redesign? Without a trained crew? I'm trained and it's working great. Don't be so uptight. Everything okay?
Oh, fine. Fine. Don't worry about it. What can I do for you? I'll let you concentrate. You know where I'll be. Jó, lesznek itt még ellentétek, van egy olyan érzésem. Ott van Poc. Miss Poc? Ja, nem, az más. Ezeket már szkeneltük. Itt nincs senki olyan. Ott van PB. Ja, beszéljünk vele is, hát ha akar valamit mondani. We were right about the vault on Aya, huh? What a find! And this Meridian vault might jumpstart all the others. I knew hitching my wagon to yours would pay off. Jó, semmi Thanks extra. for chatting. We'll talk again later. You know it. Lehet velük amúgy érdekes dolgokról beszélni, aki szereti az ilyeneket, az nyugodtan nyomja végig, elég összetett dolgok derülhetnek ki, érdekességek. Ja, AVP control, ezt mindig elfelejtem. Biominerals, igen. Na, nyersanyag az kell. Óránként kéne megnéznem, de mindig elfelejtem. Get us there, and we'll save you a place in line. Gír akar Hey there. valamit. Hey yourself. Question for you. Shoot. When all this craziness is over, you think you'll have kids? Where the heck's that coming from? Jill, the best friend I mentioned while I was thrashing you at Azt hittem poker. már fölajánlod a She's starting the segítséget. initiative's first repopulation effort at Prodromos. It's all she can talk about. It got me thinking. Tolkabát? At the end of the Minden day, neked this whole thing, tolkabát. the Andromeda initiative, we're basically here to Szóval. spawn. Took you this long to figure that out? I told you, I didn't really think this thing through. But nothing we do here really matters unless we survive. Jill's right. At some point soon, we better get busy making babies. True enough. Who knew this thing was just a glorified dating service? Eesh. The biological imperative is kind of a bummer. So, you want to have a child of your own? I don't know. That's never been a thing for me. Well, you know me. Whatever my gut says in the moment, I do, and I don't look back. My mum says that's how my dad was. I wouldn't know. His gut moved on before I was born. I had no idea. It must have been hard. Hey, I turned out all right. He did his part, brought me into the world. Maybe that's enough. Thanks for talking, Ryder. Most ennyi? Erről akartál beszélni? Long time no chat. What's up? Majd talking to később you, Gil. beszélünk. Anytime. Jó, oké. Hát már leszkeneltem szerintem mindent, amit le kell. Jó. Ott lent még van kora. Idefönn már senki nincs. Föl van emelve a járgányunk. Érdekes a hajó elrendezése amúgy. Semmi extra. Na. A vetra. Looks like pictures of the exaltation chamber. Yeah, the Ket are using some Angaran-made medical equipment. Could be a lead.
I just want an edge on those Ket bastards. If they ever got their hands on Sid, I'd... Well, imagine if it was Scott. I don't know what I'd do. We're all that's left of our family. Same here. Sid was so little when our father left, and I was... well, her age now. Hát igen, a család. I know what it's like to lose a parent. I've lost both now. Mom died before we left. Our father didn't die. Or maybe he did. We don't really know. He just didn't come home. He was involved with some bad things. Bad people. Eventually it caught up to him. There was nowhere to run. Not like a whole new galaxy. Is that why you came here? When you're young and stupid, you make bad decisions. Piss off the wrong people. That sort of thing never goes away. Not for you, not for the ones you care about. I don't want to not come home one day. Hát igen, vele is lehet romancolni egyébként. Olyan szimpatikus, mint személy, gondolkodtam már rajta, de szerintem nem. We're a team. I'll make sure you're always there for Sid. Thank you, Ryder. That means a lot to me. At least Sid's older now. Maybe I don't have to worry as much. I should get back to work. Talk to my people, see if they've heard anything. Chat later? Ugye tényleg kedves a maga módján, és ez tök jó. Jó, vele is beszéltünk. Kora. Na, lássuk, van a legendája. That vault on Io was so gorgeous, so alive. And Meridian might be the key to the others. No wonder the Archon wants to control it, like everything in Helios. See you later, Cora. I'll be here. Jó, az aszári árkot meg majd meglessük együtt. Lehet annak is neki kéne jobban feküdni majd. De várjunk, melyik ajtó kell nekünk? Ja, a medbait, először azt. Ah, Ryder. Oh. Sorry for the mess. Who's your friend? An exalted cat. I called Jarl to show him. Ah, there he is. Jarl, look at this. There's nothing Angara inside. The physical can be deceiving. I've run hundreds of tests. Only traces of the Angara genome remain. The exalted are Ket. There must be a way to fix them. Anything's possible. We just have to keep trying. Even from mistakes, we can learn. Thank you, Ryder. Hát muszáj, mert úgy néz ki, hogy semmi nem maradt a... Jarl needs to accept that exaltation is permanent. You're making his grief worse. Szóval permanens, teljesen ketté alakulnak. Így az eredeti DNS-ük megszűnik létezni. Ez nem tudom egyáltalán hogyan lehetséges. Vagy egyáltalán ennek mi értelme van? Tehát, hogy ilyen alapon sokkal hatékonyabb lenne, ha klónozná a seregét az arkon, mint az, hogy átalakít más lényeket. Lehet, hogy azért, mert így a elméjükben lévő tudás egy része már ha megmarad, nem biztos. We've barely scratched the surface of what Ket are capable of. Talán az tovább megy a Ket It's more than a tudásként. transformation, it's a birth. There's no going back. Jarl is part of this crew. His welfare is my responsibility. I know this job was a surprise, but you've really stepped up. And look, you got your Ket sample. Their bodies are unlike anything I've seen. Centuries of gene stealing, crafted evolution. It's horrible, of course, but also fascinating. Glad you're settling in. Sink or swim, right? I should probably clean this up before it starts to smell. A Lexi is nagyon tetszik egyébként. Datapad. Nem is tudok vele beszélni. Na végre. Going through the readouts from the Ket facility.
I've never seen such advanced genetic technology. Frankly, it's light years ahead of our capabilities. Jó. I'll let you get back to it. I'll be here if you need me. Jó. Respektelni azt hiszem nem kell senkit. Vagy igen, most mindenkihez hozzáférek, ugye? Aha, nézzük meg akkor ezeket a skilleket. Neki nem kell respektelni, mert így pont jó. Na. Jálnak sem kell. Vetrának. Turbo Charge az nem Primal és nem Trigger kombót, úgyhogy az nem kell. Drek. Neki sem kell. Pibinek azt hiszem kellett, de neki megcsináltuk, igen, az Invasionről levettük. Ennek ellenére harcban még mindig használja. Igen. Liam. Neki kell, Liamnek, igen, mert a frag grenade helyett szeretném, ha izét használná a tüzes skillt. Vagy mi az, nem tüzes, mi az a elektromost. Na, pénzbe került, de megéri. Az overloadot, na, azaz. Kezdjük ezekkel a dolgokkal. Military training. Jó, hát most nem muszáj mindent kiosztani, majd ha viszem csapatban még osztok. Igen, az overload. Recharge speed, all damage. De használja sűrűn. Damage vs shield. És chain elődik. Inkább a pajzs elleni sebzés, és ugye azt meg még nem tudom ott kitolni. Jó, Havoc Strike, az pedig Damage Radius, vagy vagy nagyobb sebzés. Legyen egy Damage Radius, tudom nem így volt eredetileg. God damage, melee damage, vagy power damage, power force, ez így jó. Aztán majd úgyis osztunk még pontokat, most nem osztunk ki a többit. Na, de ez jó. Most már elvileg mindenkinek tökéletes a skillje. There wouldn't be. But maybe not right now. I get you, pal. Jó, érdekesek ezek a beszélgetések amúgy, de bocsánat, hogy így One hell of a trip this is turning out to be. piszkoltam. Ruined worlds. De No home in sight. izzadt. Everyone's getting toasty. Vagy mi There was a van? Hát 2-hour kapcsolatok argument yesterday klímát, and no one űrhajóba even knew how vagyunk. it started. Nem kell That's not fűteni, good. mint az állat. Luckily, I have the perfect way for people to unwind. Movie night. Taking a breather for a good movie? I could get behind that. Best part is, it doesn't need to be good. Still get mileage out of the bad ones. We need something to look forward to that's sooner than Meridian. The Tempest database is pretty dry. Could you download a movie library from Nexus Ops to see what I've got to work with? 5 time. Thanks. Everyone will appreciate it. Szóval egy kis filmes estét tervez nekünk. Liam Neeson. Ja nem, az más. Pathfinder, hey, I was wondering, could you put your stamp on a project? It's for me and Jarl to work on. Call it diplomacy if you have to put it in a budget bucket. Greenlight that research and it's all good. Goodbye. We'll talk later. I know it. Engem nem érdekel Liam, mert valaki lehet, hogy jobban oda van érte. Na Jar.
There's always more to say and to learn, isn't there? I'll see you later, Joel. Stay strong and clear. Jó, erős maradok és tiszta. Oké. Megyek is a zuhanyzóba. Csak nem tudom bekapcsolni, de itt vagyok. You know what we saw back there, right? This isn't good, Ryder. The Archon's dangerous. I've seen people like him before. He's definitely dangerous. So dangerous, I'm not sure we're ready to deal with him. Take him out. All we need is a plan. From where I stand, the Archon thinks he knows what's best for us. Problem is, he can follow through on it. That exaltation the Ket do, it turns people into slaves. He can do that to us. He has that power. Someone like him you take out fast and hard. Get the leader, the rest will follow. Honestly, drop a nuke on his head, blow up a sun if you have to. Take the collateral damage. I hope it doesn't come to that. That exaltation seems almost worse. If he has his way, there won't be anyone left to save. Jobban fogalmazott, mint ahogy meg volt írva a válasz lehetőség. Each and every time. Another galaxy, and there are still despots. Sok mindent We saw similar tanultam, types mielőtt back when I worked as a válaszoltam. peacekeeper. Pirates attacking the colonies. We trained the colonists and they started fighting back. Raiders didn't expect that. The Angara already know how to fight. But the Archon, he's got an army to back up his crazy. Amúgy az érdekes, úgy van előadva, hogy hú, mekkora veszélyt jelent, meg ilyen erős, meg... De ha belegondolunk, hogy konkrétan arról van szó, hogy 3 fős csapattal, akár az egész hadseregét egy pillanat alatt úgy tesszük hasznavehetetlenné, minden egyes alkalommal, ahogy csak akarjuk. Tehát kicsit hiteltelennek érzem ezt a részét a dolognak, de nem baj, közben nézhetjük itt Ryder arcát, ami valamiért most szokásos textúrákhoz képest nagyon ronda. But I've got you and everyone else on board. Huh. True enough. Never underestimate a small, capable strike force. Ez ilyen kicsit benyalás volt. Lehet megnézem a grafikai beállításokat, de ultrán vagyunk, úgy tudom. Yep, so when we take him down, let's make sure he stays down. Most furcsán rosszul nézett ki Sarah arca. Jó volt nemrég amúgy a driver frissítés, lehet, hogy ez kicsit betett neki, de nem tudom. Az oké, ultra. Menjünk customra. Resolution scale mód. Oh, 1080p autó. Az úgy jó lesz. Ezt nem tudom följebb vinni. Ez HBO full. Hát ez csak az ambient occlusion, ez nem. Depth of field. Ez fölösleges ezen izélni. A lightning, quality, shadows, effect. Semmi nincs amúgy, ami miatt érdemes lenne itt állítgatni. Marad az ultra. No. De nem állítottam semmit. Jó. Nem is lehet följebb nyomni. Akkor valami... Jó, a depth of field-et lehetne, amit lehet, hogy nem jól állítek, de... Mindegy. Nézzük meg, ja, hát ha van vele valami olyan mondat is, ami nem you meet volt. Spender yet? Colonial Affairs, the ass in Assistant Director. Got no idea why Addison keeps him around. Spender lied to the Krogan during the uprising, and he's headed out for cash ever since. He's up to something. I just can't prove it. We should pay him a visit on the Nexus. We can talk more Persze, meglátogathatjuk. Sure. Vagy már látogass meg, vagy Hey, érted. one last thing. Yeah?
Is everyone a kid to you? Ha, when you get to be my age, yeah, pretty much. Jó, nem baj, hívjon kidnek, annyira nem zavar. Azért benézzünk ide is. Itt van egy ilyen izé, ami néha ad jutalmat, most nem. E-mail terminál. Jó. Jó, nagyon gyorsan írnak leveleket, alig beszélünk, azt már jön a levél. Planetary Hollow. Ja, igen. Jó, 100%. Na itt van, azért mondom, hogy 5 bolygó van csak, igen. Tehát 5 bolygót lehet, de nem 5 van. 5 van? Lesz a izé. Igen. Meg... Hát is nem 5 bolygó van, amire mehetünk, viszont lesz olyan, ami nem bolygó. Mi az 5? Mert most egy eszembe jutott. Ugye van az a kadaraport, amit már említettek, az egy bolygón van, amin még nem jártunk. Ja igen, eszembe jutott. Van egy bolygó. Nem spoiler ezek. De az jó, azt szeretem, azt a bolygót. Azt szoktam szeretni, ott vannak érdekes dolgok, mondjuk az nehéz is. Már úgy értve, hogy ott az enemy azért elég komoly mértékben jelen van. Meg ott belefuthattunk egy-két csúnya pofonba. Na, Szuvi, mondjál valamit. Nem? Semmi? Semmi? Szuvi? Semmi? Jó, Szuvi. Akkor nem. Jó, itt semmi nincs. 100%, 100%, 100%. Itt megjelent egy rendszer. Hát most kicsit szkennelgetek akkor már a bolygót is, engedelmetekkel. Ha már eddig elhúztuk az időt, így elment fél óra semmire, vagyis hát nem semmire, mert kis beszélgetésre. De egyébként ezért szeretném, hogy itt vennénk többen az élőadáson, mert akkor tudnánk közben beszélni. Chaten írtok, válaszolok. És itt is van anomália. Deploying probe. Detecting what's left of a ship. Amúgy szeretem ezt az utazást, időhúzós, de amúgy jól néz ki. Jó, sokat szorra már unalmas nyilván, de... Ez milyen hajó lehet? Ránézésre én amúgy Remnantnak mondanám. Tuti, hogy Remnant hajó. Aha. Bár ez nem ennyire egyértelmű. Ja, hát mondjuk így már igen, mert ugye oda van írva, jó. Szkennelünk még egyszer ilyenkor, mert ugye előfordul, hogy nem mindent teszünk fel, a nyomoktabot, hogy ne kelljen végigvárni minden alkalommal, de egyébként az utazgatással nekem nincs bajom. Ó. Ez egy storm. Hát ez csak egy kis XP volt. Hát magyarul egy kis tudást szereztünk, okosodtunk belőle. Bár ez inkább Szuvinak köszönhető, vagy Szuvi okosodott inkább, mint mi. Amúgy ezt úgy kell felfogni, hogy ilyenkor előttünk egy képernyő van. Mármint a hajónak az a nagy panelje ott előttünk. Az nem egyszerűen egy üveg, hanem egy képernyő. És eredetileg nem az a kicsi sáv lett volna a navigációs sáv, ami kiemelkedik, ahogy most előadják, hanem maga a képernyő lett volna az, ahol érintésre reagál a hajó, és akkor úgy lehet irányítani. Vagyis hát nem magát a hajót, mert nyilván a pilóta irányítja, csak úgy lehet parancsot adni a legénységnek. Ez egy nagyon kidolgozott valami volt, tudom, mert videó volt róla, csak hát aztán ezt így nem fejezték be sajnos.
Igazából a Nexushoz megyek elsősorban. Na várjunk csak, a Havárt sem maxoltuk még. Mi lenne, ha Nexus után elmennénk a Havárra? Na várjunk, melyik a jeges? A Havár vagy a Voel? Már keverem. Itt voltunk. Múltkor itt fagyott le. De, ja, akkor azért fagyott le, mert a ruhámat megváltoztattam. Pedig olyan jó ruhák vannak, de ez valamiért a Nexuson kifagy. Azt a rohadt. Van küldetés Dögivel. Jó kis Tempest. Egyébként nagyon jól néz ki szerintem. Nyilván a Normandiához képest egy kis semmiség, de azért összességében mégis egy jó hajó. És le is szálltunk. Jó, még új küldi is lesz. Watch your tone. You saw what happened to the Krogan. Your incompetence isn't my problem. Just do your job. Egyből megtaláltuk ezt a Splendort, akiről a beszélt. Sounds like you're having a rough day. You saw that, huh? Oh, I'm sorry I snapped at you. The way Spender treats me? Everyone, I'm just so angry. I don't understand how he's in any position of authority. He was pretty abusive towards you. Is that normal? Yes, he's horrible. Working with him is a total nightmare. Just last week, he tried to redirect some of the supplies we need to keep the stasis pods going. Why? I have no idea. But if Kesh hadn't stepped in and threatened to airlock him, it would have been a disaster. He's always like that. Making bad decisions, driving the Krogan away, treating people like scum when no one's watching. Maybe there's something I can do. A man like that's bound to have some dirt. I wish Tan and Addison could see it. Things have gotten so bad that Kesh had to literally kick him out of engineering. How literal we talking here? Boot to ass. Oh, it was glorious. We need him gone, but as incompetent as Spender is at his job, he's insanely good at keeping it. Kesh can tell you more. Jó. Itt van Those ships were Vetra. grounded for so long. Nice to see them doing what they were made to. Na nézzük meg ezt a küldit. And we're happy to help your guards secure their weapons. I prefer them armed for now. You understand, of course. Oh, Pathfinder, this is the head of the Angaran delegation. The one who saved the Moshai. She speaks highly of you. Call me Issa de Navarre. Welcome, Ambassador. The Angara's first formal visit will be one for the history books. I wonder what they'll say. I was just explaining to the ambassador that armed guards aren't necessary here. Is something wrong, Ambassador? Please walk with me, Pathfinder. Hát igen, én vagyok az, aki megint mindenkinek a ügyes dolgait megoldja majd. All different, all united. The way it could have been. 75 years ago, we were scattered, struggling to rebuild after the Scourge. Then, the Ket arrived. Alien life. It was monumental. But then they deceived and enslaved us. So, I hope you understand my precautions.
Your people have endured much, Ambassador. I'd be cautious too. Yet all this, your initiative, is proof there's a better way. I want to believe in this alliance, Pathfinder. The Moshae says you're trustworthy. Please, help me trust in you. Everything you see, we're willing to share. Knowledge, technology, support. What's the price? Whatever you're willing to give. They'll surrender their weapons to your militia, if that's satisfactory. Thank you. We won't disappoint you, Ambassador. Pavoa set Javta Ravon, Pathfinder. Welcome to Andromeda. Kicsit amúgy ez ilyen anomáliás nekem, már úgy értve, hogy az Andromeda galaxis, ugye hatalmas galaxis, és ugye elvileg mi csak a Helios Clusterben vagyunk, de a csillagtérkép mégis egy egész galaxisnak ábrázolja. És ez egy kicsit irritáló számomra. Ja tényleg, tőle kaptunk egy Welcome, vírust. Pathfinder. Did Sam solve the equations I sent? Solve them. They almost brought down Sam Node. The equations contained a virus designed to target artificial intelligence. You think Never. I abhor violence against any life, organic or synthetic. Then how did the virus find its way into your equations? Perhaps my files were altered or replaced. But why? I've seen a lot of down with AI sentiment lately. Graffiti, complaints to 10. Perhaps someone took the next step. Everything's uncertain. Maybe they just want to feel safer. Attacking Sam is bold, though. I wonder if there have been similar incidents. The AI kiosk was busted this morning. I can look around. Pathfinder Rider, Jó. if you will. Ja, if you will. Ja, ez a Research Center, nem ez kell nekem most. Nem volt itt valahol egy konzol, ahol azt mondta, hogy fölvehetek küldetést, nem? Vagy mi volt? Nincs. Pathfinder, those bioscans are superb. Could you gather more for our comparative conservation effort? What conservation effort? My thesis is on the console there. Broad strokes, we're comparing and preserving organisms from both galaxies. Ja, még csak most mondja. If you De donate mintha more már egyszer bioscans mondta and volna samples to the pedig, csak catalog, a... I can get you a finder's fee. Tempted? Axis Terminál. Ja, itt a terminál. Igen, Scan Andromeda Wildlife. Oké. Pathfinder, we've had some trouble. Anything I can help with? Perhaps. I just Megy a challenged an OA falnak, team to jó. get readings from a section of the Scourge that was behaving anomalously. They haven't reported in for some time, and sensors can't locate their shuttle. I sent them out there. Good, dedicated people. I fear what might have happened to them. Don't give up hope. When I'm out there, I'll see if I can find them. Their friends and family will want to know what's happened. And I need to know. Jó. The beauty of the cosmos unfolds in your planet scans, Pathfinder. But there is more they can do. Do you have something in mind, Doctor? Plans for a school are underway to inspire a new generation of young minds. I want to craft a model of the cluster for them, accurate and splendid from your data. My prototype is on that console. Add more scans to improve it, and I will share my educational budget with you, and my thanks. Ah. Aha, ez is van. Tudtam, hogy vannak ilyen szkenek, amiért elég jól lehet kapni amúgy XP-t, meg ilyen... Na.
Istenem, hogy... Hi, Na Pathfinder. végre. Want to hit some rocks for science? Absolutely. What do you need? Sam and I used your scans and made a VI for geophysics surveys. Beta builds on the console there. Test it out in the field, and I'll wrangle you a consultant's bonus from Director Addison. How's that sound? Oké. Na ez az, ami miatt vissza kell majd valószínűleg térnünk, mert erre jól emlékszem, olyan köveket kell szkenelnünk. Igen, amit csak akkor tudunk szkenelni, hogyha már felvettük ezt a küldetést. Ez probléma, nem baj. These power outages make no sense. Nem tudom, erre lesz-e valami. Ugye általában jelzi a küldiket, de vannak ilyen taskok, látjátok, amit simán föl lehet venni, anélkül, hogy lenne küldink. Ez itt Bibi kuplerája. Semmi extra. Régen ezeket a fákat azt hiszem le lehetett szkennelni egyébként. Ha most nem engedi. Többi ajtó zárva van, jó. Hát csak kíváncsi voltam. Jaj. Azért Just when beszéljünk I vele. balanced the air mix, another Yahoo has to come wandering through. Aren't you the Pathfinder? Dr. Camden, head of hydroponic sciences. Mind the seedlings. Hi. Enjoy your gardening. Botany. Sure. Igen, most a scan minerál került itt előtérbe, de nem baj, hát 1000 küldetés van. Jó, nem annyi, nyilván, csak mondtam egy számot. The flag of Tervuni. Let's hear it. Those look horrifying. Dutch will love them. Ja igen, a havarról kellett valamit elhoznom neki, azt hiszem. Jó, ló van, akkor menjünk tovább. Néha lassabban. Ott hogy küldi? Detecting Pathfinder Rider. Hi there. Excuse the educational stuff. I hacked Venus, a sock puppet. So, our virus set you free. Hope you're doing better without that AI jammed in your head. You sent that virus to free me? From Sam? Not just me. Our movement. We couldn't let you suffer with that thing in your brain. Pathfinder, it's possible they don't realize their virus failed. Pretending that it worked might win their trust. Hello? Ryder? The disconnect was very sudden. I'm grateful, just woozy. It'll pass. See, this is what our movement's all about stopping. Knight says human AI merger is a threat to all life. She'd know, trust me. Oh, Knight's our founder. The virus wouldn't exist without her. I should thank Knight in person. I'll ask her. She might even give you a tour of our sanctuary. Great, thanks. Can't promise anything, but watch your email. Bye. A whole movement of AI-hating hackers with a leader called Knight. She and her followers seem to have experience with human-AI partnership. If they attacked you, they're capable of anything. I'll check my email. We need to find them. Jó, meg kell várnunk, még írnak. Ezt eladjuk. Igen, na, itt mik vannak? Az Automatic Fire Systemet, ezt kinéztem korábban is. Shield Accelerator, Shield Booster.
Generator. Tech recharge modul mondjuk az jól jöhet. Jó, hát van már ilyesmim, de azért jó, ha van. Ezek meg már nyersanyagok, meg ilyenek. Jó, mondjuk itt vannak ilyen érdekesebb dolgok is. Hát ezek nagyrészt esnek, majd azért körülnézünk, hogy mit lehet belőle használni. Hoppá. Power damage bonus to armor. Ugye, ami csak ami power damage-et ír, az általában mindegyik powerre igaz. Legyen. Magic regulátor. Power force. Newtoni többször. De az a baj, én erőim nem nagyon newtonoznak. Viszont a delay reduction az kell, hát. Tehát jó, ez most drága, de megéri. Inventorimban még van hely, de a következő fejlesztésünk úgyis az lesz szerintem. Na. Emergency shield, oké. Ezek meg megint színek csak. Ja igen, erre van valami küldetés. Ja, hogy az nem az volt, amikor ide bejöttünk, csak a izé volt. Aha. Itt a küldetés. Full of smiles and handshakes. Not many soldiers. Even though when politicians make peace, it's we soldiers who keep it. Politicians get nervous when you hold anything more explosive than a rotten egg. You've seen this too. The military life echoes everywhere. But names. I know you, Pathfinder. I am Andromeda, a Heskal with the Resistance. A Hescarl? Centuries ago, Heskal were special forces. We defended colonies, passing our training down via oral history. Few remember us today. I came to learn what the Milky Way knows of such things. I heard your father was part of a similar program, an N7. He was one of the first N7s. He was proud of that, even though he didn't stay in service. Didn't stop him teaching me and my brother a few tricks. So, you carry a little of that knowledge with you, as well as your Pathfinder skills. N7 training would benefit my people. Heskal training would benefit yours. Perhaps a few war games. Show me how your skills handle the tests of a Heskal recruit. Challenge yourself and teach me. A chance to work with the Angaran best of the best? Absolutely. Excellent. I'll activate our training beacons. Finding them can be your first test. After that, I look forward to learning. I'm Shangar, founder of the initiative. On behalf of the Nexus, I welcome you to the Cultural Center. Please have a look around. Earn your badge. Ez ismerős, igen, ezt csináltam már. Jó. Ezen a helyszínen végeztünk, menjünk tovább egyel. Rengeteg tennivaló van, azért mondom, hogy itt a Nexus, ezt rá kell szánni az időt, mert most vettünk fel egy csomó küldit, ami még csak ezután jön. Nézzünk rá a Cryo Bay-be is, bár nyilván Scott még nem kelt föl. Ha biztos felhívott volna. I was 31 years old when I got on the Ark. Right. All out recent uprising. 665 years old. If your big brother doesn't come out of stasis soon, he'll be your little
Azért az jobb eszihatják szerencsétlent. Jó, hát itt most semmi nincs szerintem. Azért is jöttem ide, úgyis ez a legkisebb részleg. Nézzük meg a Habitation decket. Ott úgyis van a szemnódban is új emlék, amit meg kéne nézni. És akkor utána még megnézzük a Nexus vezérlőt. Ja, itt már szkeneltünk valamit, amit kellett, az rémlik. Hey, Vetra. I'm someplace interesting. Wanna meet up? Maybe at the Nexus Lounge? Appreciate the invite. Rain check, okay? Sure thing. Hey, Ryder. Taking a stroll? Something like that? I just wandered over from the Nexus myself. That place bores me. Been there, done that? You get me. I spent over a year stuck there. Well, when I wasn't exploring EOS. And I know things are getting better. More lively. But there are too many bad associations. I probably won't hang out there much. Jó, itt is lesz valami küldi, de... Itt a kapitány. You're not on the bridge, Captain? We powered it down. Can't afford to waste energy. Though Cryo Bay and Sam Note are exempt. And I told them to keep their hands off Alec's quarters. You have access now. Thanks. Hey, sorry about your father. He was really good at what he did. Just not so good at working with people. He was right about Tényleg going a planet side faternak though. volt egyedül a szobája. I wish he were still here. There's so much he could have taught me. You'll do fine. You're off to a good start. If there's anything else I can help with, let me know. Thanks for the talk. Jó. All right. I have requests to submit, administrators to harass, and people to wake up. I'd better get to it. Good luck out there. Jó, hát igyekszem tenni a dolgom. Jó, úgy néz ki, hogy itt csak a izé van. Az emlék. Ryder, one of your father's memories is available. Let's see it. This memory is from when your parents returned to Earth after your mother was diagnosed with her disease. Oh. It's simple. We take Sam. Who? I named the AI, Simulated Adaptive Matrix. Sam. We use your research and interface Sam with an implant. My work on biotic implants was yielding results, but this... I don't know. What did the doctor say? Alec, What did he say? it's getting worse. There's your answer. This will work. Sam can fix you. Alec, I'm not some war you have to win. You're not an N7 anymore. That doesn't mean we... They kicked you out of the Alliance for this. We're talking about your life. Alec, did you ever consider that maybe it's my time to go? I'm human. We die. It happens. Ellen, please. Losing you is not an option. The kids aren't gonna lose their mother. God knows they never had a father. Then give them one. They just asked for a refund. So can this Sam talk yet? Hello, Ellen. Why did the tree go to the dentist? To get a root canal. Humor algorithms. I can't seem to get the hang of it. Hát ez Or szalít. maybe it's the guy teaching them? De na. That felt so real. Mom was right there. Alive. It was the first time I met Ellen. My education on human mortality began that day. Your mother seemed prepared to die.
But Dad wasn't ready. Mom was just trying to prepare him. Even though all human beings one day expire. Yeah, but when it's someone you love, it's not that cut and dry. I'm beginning to understand where your father's resolve came from. Private audio logs are now available in your father's quarters. I detect additional memories, but they are currently locked. They may yet hold answers. Okay, I'll keep working on it. Ezeket a hangüzeneteket is érdemes lehet meghallgatni, de most szerintem arra nem szakítok időt, azt majd később visszajövünk még elrendezni. Mindenesetre ez is egy érdekes dolog. Ugye szem ezért különleges, mert a biotikus implantoknak köszönhetően ő igazából magához az élő szervezethez csatlakozik. Olyan szinten, amit talán mai aggyal fel sem tudunk fogni most élő emberek itt a bolygón. Tehát, hogy nyilván ez nem olyan egyszerűen megvalósítható dolog lenne, amúgy sem, de nem is az a lényeg. Ajha. Itt sok minden van. I hear you went down to EOS. Did you find anything to help my case? You're a liar. The Chief's Omni tool recorded you over the body, admitting to killing him. What? Wait, that's not... What are you trying to pull? Sam, playback. Sorry, old friend. Had to do it. I'm not dying on this rock. Well, shit. Guess my fate is sealed. Except that your shot missed. A Kep blast to the back killed Reynolds. Are you serious? I'm innocent? What a stroke of luck. The conviction will have to be overturned. The sentence thrown out. I'm going to Tan, and I might have a different opinion. You did try to cover it all up. Look, I'm sorry I lied, but if my shot missed, I'm innocent. Plain and simple. We'll see about that. Ebben nem vagyok annyira biztos. Én nem vagyok benne, hogy kiengedjük, ne is haragudjanak. Majd arra is megyünk, meg itt van valami. Archív System, mit keresünk? Jaj, az a filmek. Security footage. Most nem tudom, hogy valamire jó volt, de végignéztük. This footage is incredible. What's up? I met another journalist, Carrie Tavessa. Yeah, we're running Carrie's series, Path of a Hero. Good stuff. I'm mostly on my own, so pretty much anyone who brings me news is welcome. Content is king, and her content is really touching a nerve. Talk to you later, Davis. I'll be here. Jó. Itt semmi extra. Itt van Seed, beszéljünk vele. How's the pathfinding? Good? What work do you do here? Oh, I just monitor comms from colonists. Progress updates, hazards encountered. Note it down, pass on a report to Sean at the end of the day. Important job. I know. It's nice to hand in a report and have someone say I helped. I'll let you get back to work. Jó, azt hiszem már, hogy beszéltünk is vele. De nem az a lényeg. Supply request is in. Half ammo today. Focus on melee. Strike team kéne, de... Hey, Ryder, I'd like a moment. Yes? Lieutenant Syax, right? That's me. I'm putting together Apex strike teams to protect the people and assets you're setting up out there. We don't have a good sense of what we're up against, and could benefit from your experience. There's no replacement for first-hand experience. I agree, but your insights on the assholes out there would really help. You'll see. Apex will make a difference.
Secure message from intelligence. Requesting armor cam footage. Hát igen, ez még mindig offline. Szarügy, már bocsánat. Ja, az odaszól. Itt Tánnal mindenképp kell beszélnem, azt tudom. Congratulations are in order. Peaceful contact with the Angara. It's everything the initiative stands for. It was amazing. A culture we'd never met before, in a brand new galaxy. I was just glad to be part of it. It's a moment to savor. In the Milky Way, first contact was a rare event. I hope rescuing the Moshe leads to stronger ties between our people. Did you have some other business? Director, I checked out that murder. Nilkin didn't do it, but there's proof that he meant to. Igen, szóval rálőtt, de nem találta el, viszont a kettek ölték meg. Leadership they think they can count on. And we're setting precedent for justice here in Andromeda. Now this, a convicted murderer who didn't commit the murder. These things are almost never black and white. I know. If we suppress the evidence and uphold the conviction, we're banishing a man for a crime he technically didn't commit. If we throw the conviction Jó, de out, gyilkossági we're freeing a man kísérletet who tried to take követett matters into el. his own hands, then covered it up. Your investigation complicated this. You should take responsibility for the outcome. Do we still exile him for murder? He intended to kill the chief. He pulled the trigger, believed he'd done it. Banish him. Agreed. Sometimes we must rule with our hearts. I hope Hát igen, a gyilkossági kísérlet is a bűn, és miába nem ő ölte meg, de akkor is. Példát kell statuálni, hogy úgy mondjam. Itt is lesz valami megint. Itt van Brecky. Pathfinder, AVP leveling continues as per your directions. And of course, the interface remains accessible for any future adjustments. Sweet protocol and process. Now we're living. I have a specific person I want brought out of cryo. Name and designation if available. That's it? You'll just do it? Nowhere in my job description does it say, argue with the Pathfinder. That said, I record all interactions. If something you ask for causes trouble, there'll be no doubt that you're responsible. I heard that the chief engineer on Eos went back into cryo. There have been a few such requests. The first few months in Helios were disheartening. Now that Prodromos is on track, I want her redeployed. Chief Engineer Grace Lito, designation E97 Durango. Deployment will begin shortly. Is there anything else, Pathfinder? Please. I have a specific person I want brought out of cryo. Name and designation if available. Let's keep this between us. Here's the info. Deployment will begin shortly. Is there anything else, Pathfinder? Why do some colonists have a number letter designation? All initiative members do. In a CV file somewhere anyway. It isn't relevant when everyone is doing everything. I suppose it's like caring about a middle name. Do you not know yours? I wasn't aware I had one. You were in select company, even before you were made Pathfinder. Sarah Ryder, Pathfinder. Specialist designation, A03 Malapa. Something interesting? An A and low odds. Someone's an early adopter. Why'd you join the initiative?
I was a teacher. A good life. Jó, You hagyjuk. did the math and it said come to Androm. Here, I don't have a clue what tomorrow will bring. Another time. Pathfinder. Oké. Ja, volt egy szintlépés jellege, AVP. És tudtam, megint van. Össze kell szedni. Jó, Edisonnál már nincs feladatom, hogy beszéljek azért vele? Pathfinder. What's the deal with your assistant? He's a bit... Spender is an ass. That's one way of putting it. I'm aware that he holds certain prejudices, but so does Tan, and we've limited personnel to draw from. Having people like him around Itt egy doesn't do kicsi your szinkron department any probléma favors. volt. Personality problems are pretty far down my give a shit list. Na jó. Director Addison. Goodbye, Pathfinder. Jé, már Pathfinder vagyok, nem Rider? Ja, itt megyek le, mert akkor bemegyek ide a csajhoz. Krogan csajhoz. Dell told me you saw her arguing with Spender. Hijack's doing his best to throttle my department. How's he getting away with that? Spender doesn't know the first thing about engineering, but he knows how to play people. More importantly, he still talks to the exiles. I'm sure of it. I just can't prove it without your help. Does anyone else know about this? My grandfather tried to tell Tan. He wouldn't believe him without proof. If he's really this bad, how does he keep his job? Welcome to the Nexus. Look, I can work with everyday incompetence. But Spender's a traitor and a danger to the station. He needs to be dealt with. This needs to be investigated. I'm glad someone thinks so. Talk to Canrose. He likely has security footage, some kind of evidence. But you'll have to convince him to authorize release. Nothing more for now. Try not to die out there. The extra resources from the colonies are really... Speakeljek Kandrosszal. Jó. De ez a Spendert vagy Splendert, ezt el kell intézni. Ryder, we exiled the prisoner, Nilkin. Tough decision based on what you uncovered on Eos. His wife, Mariette, insisted on going with him. It's hard to let go of someone you love. So it seems. It'll be a tough life out there for her. For them. I was told I should talk to you about the mutiny. I wasn't on the Nexus when it happened. I started reading up on it, but you know how things get around here. Do you know where Spender was during that time? Why Spender? Wait, you think he might have had something to do with the mutiny? Maybe. Just trying to sort things out. You know, the logs I did look through showed a few discrepancies. I meant to dig deeper. If you're investigating, how about I give you access to the security vid archives? Thank you. Anything else? Jó, Bye, egyelőre Candros. ennyi. Duty calls. You and me both, Pathfinder. Jóló van, akkor nyomozzunk. Nézegettem ugyan már security footage-eket, de... Huh. This file won't play. Sam, can you boost the quality? Processing. Playback initiated. Wait. Is he handing something over to one of the mutineers? Take this. It'll help you the armory. Don't... I am sorry, Pathfinder. This backup file is corrupted. The audio tracks are heavily degraded. Someone may have deleted the original, and this version was restored during a system-wide reset. Sounds like a cover-up to me. I concur. While I cannot restore any more audio, the location appears to be Kadara.
How do you figure? In common parlance, lip reading. Good job. We're bound to find something there. Let's go confront Spender. Na, hol van Spender? Ide mutat. Ott van Spender. The mutant writer, is it? William Spender. Apologies if we met before. I meet a lot of people running colonial affairs. Running colonial affairs? I thought you were the assistant director. That's right. Assistant to Addison. So we know who does all the real work. From what I've heard, your hands are pretty dirty. I saw the footage. You were handing something off. What footage? From Gavorkum? Routine business meeting. Whoever you're talking to clearly has an axe to grind. And frankly, a Pathfinder shouldn't be wasting time on a witch hunt. You'd be wise to let this be. Ez most nem teljesen világos, hogy akkor miért. Welcome back, Sarah Ryder. As personnel transfer to EOS, be sure every colonist has their survival kit and appropriate medical data. Please select a topic. The selection process saw the Andromeda initiative evaluate thousands of potential habitable after 7 worlds nicknamed habitats have the life sok infot meg lehet tudni. Lefele mutat. Ja, mert a metróba. Jó, oké. Leesett. Docking Bay. HNS. De hol kéne nyomoznom? Kadarán? Ez érdekes. Igen, Kadarán. Ez a Voidre szól, vigyük. Csináljuk. Érdekel dolog. Akkor majd belefutunk más bolygókon. Úgy néz ki, a Nexuson nagyjából végeztünk. Azért egy kicsi szintlépés volt ebben is benne, ha nem is sok. Az vagyok. Ennyi mindent kaptam? A station szabotázs is, az valahogy kimaradt. Mondjuk szkenneltünk egyet, de aztán valahogy elmaradtak a szkennelések, és nem is nagyon jelez semmit. Jó, hova szól? Ja, oda föl a Voidre. Ja, és ott a kadarás. Ja, hát igen, már ott tartanánk elvileg a sztoriban, csak hát itt maxolgattam a bolygókat. Mondjuk most a Havar vagy a Void, amelyik csak 5%-os, azt nem tudom, de az egyiket még nem is csináltuk meg, a 3 pillárt, úgyhogy ezt még össze kell hozni. I'm picking up something. Deploying probe. Anomaly found.
Zero element. Az jó, mert az ritka. Tehát a 0. elemet azt gyűjteni kell 1000-rel. Így is van. Jaj, bocsánat. Jó. Nulladik elem az kicsit olyan, mintha a sötét anyag egy formája lenne. Mint ahogy a királium is ugye a Death Strandingben, a sötét anyag egy formája. Illetve ahogy maguk a PV-k is valamiféle sötét anyagból vagy antianyagszerűségből állnak, antianyagból, de az antianyag egy bizonyos fajtájából. Hát ugye az antianyag elvileg ugye hogy van? Az antianyagban ugye nem elektronok vannak, hanem vannak antiprotonok, meg igen, antiprotonok és pozitronok, azt hiszem. Úgy hívják talán. Ugye elméletileg, de ugye itt a sötét anyag meg az antianyag azért kapcsolatban áll egymással, legalábbis a Death Stranding világában elég erőteljesen. Úgy kell képzelni a PV-ket szerintem, hogy nagyrészt sötét anyagból állnak, és csak a nagyok azok, amikben már antianyag is található. Amit gondolom a sötét anyag tart távol a valós anyagtól. Tehát a nagy PV-k azok alig, hanem ilyen izék képesek. Ja, itt vagyunk. Ide jövünk. Szóval a nagy PV-k azok alig, hanem azért valamilyen szinten kiszorítják maguk közelébe az anyagot, hiszen maga a légkör is anyagból áll, és az antianyag anyaggal érintkezve robbanna. Egy ilyen érdekes dolog. De vicces, itt is tudunk szkennelni, de még sincs. Amúgy lett volna szerintem galaxis szintű szkennelés. Csak ezt valamiért nem hagyták bent. Nem tudom miért. A galaxis szintű anomáliák azért komolyak lennének. One day that might be true again. Anomaly on sensors. Deploying probe. Got a reading from the asteroid belt. Na, valami űrhajó. Hűha! Ez elég erőteljesen kett. Hát igen. Egy komoly csaták zajlottak annak idején, gondolom. Itt van. Érdekes lehet elolvasni a bolygók rövid leírását. Ebben némileg rövidebb és kevesebb leírásuk van, mint az előző Mass Effect szériákban. De ettől függetlenül jó az egész. Nagyon kicsit üresebb ez a galaxis, mint az előző Mass Effect szériákban volt a tejút. Ez sajnos így alakult. Nem tudunk ellene mit tenni. Ezek jó mély, dübörgő hangok, ahogy itt utazunk. Mondjuk sok mindent nem találtam, de már csak 7 bolygót kellene szkennelnem ahhoz, hogy meglegyen az a küldi. Itt minden megvan, itt is. Nézzük a jobbát. Hát 7 bolygó itt sem lesz valószínű, de nem baj. A jobb a rendszer. Sometimes
forget how small we are. Hát nem tudom, hogy utazgatva a csillagok közt elég nehezen tudnám elfelejteni, milyen aprók vagyunk. Nagy területeket tudunk bejárni, de attól még aprók vagyunk. Nagyon közel vagyunk ez a fekete lyukhoz most. Egy orbitálisan nagy fekete lyuk. Ennek van egy holdja is. Úgyhogy az Andromédának, hogyha hagynak időt és fektetnek még vele pénzt, szerintem ebből a világ egyik legjobb játéka lett volna. Így sem rossz. Nem rossz. Mert jó a sztori, élvezetes. Nagyon sok mindent meg lehet tudni belőle. Rengeteg kérdést vet föl, ami már önmagában sem kis dolog. De ez nem változtat a tényen, hogy attól ez még csak egy Andromeda. Nem megyek el a kadaraportra, de ezt a 3 bolygót már leszkenelem. Kadarán is rendet kell majd úgyis rakni, de előbb a többi bolygó legyen rendben. Besides being a haven for Nexus exiles, what do we know about this place? Group of exiles called the Outcasts liberated Kadara port from the Ket. Until recently their power was absolute. But a new gang, the Collective, has been chipping it away. Real shady bastards led by an unknown called the Charlatan. Well, with luck, they'll be too busy shooting at each other to notice us. Jó, hát az exile-okkal majd kijövünk. Magyarul nem is tudom, hogy kellene hívni őket. Bakker. Ez a bolygó neve. De amúgy vi is, hogyha valaki cyberpunkozik, akkor tudhatja, hogy a bakkerekkel volt annak idején. Anomaly detected. Deploying probe. Anomaly found. Csak XP, de a célnak megfelel. Elvileg még egy bolygót kell, akkor nézzük meg ezt a trobort. Aztán akkor utána mehetünk. Látjátok, ezt konkrétan 1,5 óra ment el, és igazából semmit nem csináltunk. Megvan, beszéljek Dr. Adriánával. Hát most nem fogok. Mert elkezdjük a Void-et rendbe rakni, azt meglátjuk. Ez most, mondom, keverem melyik a jeges, meg melyik a dzsungel. De azt hiszem a Void a jeges. Akkor a Harper, Aszáriárk. Igen, most kezdjük az Aszáriárkos küldivel, akkor hát ha... Aha, jeges, ja, jól emlékeztem. Jó sok küldi szól. Igen, itt a szuper fegyverünk, amit hát nyilván átalakítani most nem tudunk, de belenézek azért, hogy mi van. De ez van most benne. Hát nagyon nem fogok tudni ezen mit fejleszteni. Approaching the LZ.
some sort of guard post. There's a door up ahead. Cold, dark. I couldn't stand it. Ja, milyen jó, hogy mondtam, hogy hozom korát. Ahhoz képest nem hoztam. Na de ki helyett hozzam korát? Nem. Drag helyett hozzuk korát. Ja, select. Kora, select. Jó, így. Confirm. Így, aztán skill. Ja, nekem is van 10 pontom. Ami jó, mondjuk ezt az overload miatt lehet, hogy magamat is kellett volna resetelni. Pont. Nézzük ezt az auxiliary-t. Tech effect duration, tech area of effect radius. A duration, mert akkor a tűz meg ilyenek az úgy működik majd. És offenzív techre még tech detonátor damage bónusz, tökéletes. És akkor konfirmáljuk természetesen. És a combatnál combat tools-ba tudunk. Combat power damage. Combat detonátor. Nem jó, mert ez a kombatra csak. Combat fitness kéne jobban, de ahhoz kéne itt elosztani 9-et. Az még odébb lesz. Jó, nézzük korát. 10 pont. Damage vs armor, damage vs shield. Inkább armor, shield-esen, amiből kevesebb van. Aztán majd lesz valami. Miri. Blastolja a weaker enemiket. Shield és HP regen, vagy max HP és miri damage. Akkor legyen így. Jó. És Bibi neki 6 pontja van. Hát a shockwave-et kéne recharge-olni. Shockwave distance. Inkább sűrűn csinálja, mert az jó effekt. Meg így jó effektív is eleve. Na, nézzük, hol a nomádunk. Nincs itt a nomád. Alapból nem hívta le, nem tudom miért. Jó. Nézzük, hova szól. Oda szól a térkép. Ez nem messze van. Aztán majd nekiállunk itt is megcsinálni a teljes térképet. Igen, itt még sokat kell elérni. Pay attention. To what? To anything. I don't want to have to pick up the slack because you're distracted. Oh, don't worry. Picking up a faint signal. Looks like a friendly ship. It matches the transponder code for a Sari survey vessel, Perifona. That's the ship Hadaria mentioned. We might be close. Ajaj, itt harc van. Look, Cat set up camp.
rosszak. Végén egy kis harc csak bejött, nem? Ugye azt nem értem, hogy például van a Remnant Decryption keyünk, akkor miért van az, hogy amikor használjuk, csak akkor tudjuk, vagy na hát, hogy csak akkor tudjuk úgymond használni, hogyha előtte megvannak azok a jelek, amik az adott eszköz kinyitásához kellhetnek. Nekem ez egy kicsit olyan furcsának tűnik. Itt is van valami Remnant cuccos, most azért jövök ide megnézni, hogy ez mi. I'm reading cat technology at this location. To encrypt the data receiver, I need more input. Aha, jó, hogy ide jöttem. Bár se cat, se Remnant, de attól még jó, hogy ide jöttem. Na. Cora, can I have a word or two? You get one. It'll sound more sincere if it's two. One. All right. Anti-disestablishmentarianism. So much for sincerity. If you only give me one word, I'm going to pick a big one. Just shut up. If you'd let me have 2 words. PB, I swear, I was going to say, I'm sorry. For always trying to push your buttons. Now, if you'd give me 3 words... Just quit while you're ahead, please. Igen, azt tudtam, hogy Cora meg PB nem annyira bírják egymást, de... Volt. Nem baj, legalább megmelegettünk. A hősugárzótól. Itt nincs semmi. Na, mehetünk. Igen, ezen a bolygón még a hideggel mindig vigyázni kell, szóval... Ja, de kutatásokat is kell végezni. Remnant ahead. Don't let your guard down. Milyen érdekes egy hely. Itt is van egy olyan eszköz. Let's check it out. Encryption of the cat data receiver is 84% complete. One more should do it. Még egy és meg lesz? Jó, erre amúgy kíváncsi vagyok, úgyhogy ezt mindenképp meg kell csinálnunk. Valami nagyon füstölög. Ryder, that's a flare. Someone could be in trouble. Got it. We should see if we can lend a hand. Aha, füstölög. Who are you? You don't look like Ket. Join the fight or stay out of the way. Nem nézzünk ki Ketnek? Hát igen, a mi hibánk, bocsánat. I'm reading a normal temperature range, Pathfinder. Life support restored. Thank you for the assistance. Any enemy of the Ket is an ally of ours. You don't look like you're in distress. What was that beacon for? To draw the Ket. To give them what they deserve. There's a group that's been attacking shuttles, killing and scavenging from innocents. I knew the beacon would attract them. They'd come here to find unarmed, easy victims. Clever trap. Looks like they fell for it. But it's still a dirty move. More civilians might suffer because of it. Enough talk. We have more Ket incoming. Jó, szóval... Lifitáljam a ketteket. Ó, de jó, hogy így parkolnak. Miért is fedeznétek hátulról, ugye? Hát, hogy... Na jó van ám, de itt van gyógyszer.
Persze, miért fedeznének hátulról a többiek? Hát ugyan már. Meg miért pont ezt se értem, engem lőnek, mikor 80-an itt vagyunk, de nem baj. I'm reading a temperature decrease. Na. Jó, tudjuk. Good plan, oké, megbeszéltük. Jönnek a kettek, tudom. Szakadó szkenelhető? Nem. Milyen hülye megoldást. Nem, amúgy nem logikus, hogy csak engem csesztetnek a kettek. Itt vagyunk 80-an. Environment check. Temperatures are within acceptable parameters. That's probably the last of them. These Ket will never make victims of Vold's people again. Take what you want from the Fallen. And thanks for all the help. Jó. I'm detecting below normal temperatures. Itt már valami más detektáltál itt hirtelenjébe. Na. Még mindig a izének a nyomában vagyunk. So blasé about the Asari Ark. We're stuck here with 100 problems. We need support, experience. Oh, yay. Let's get more old biddies arguing over what to do. Huh. I thought this would be the Perifona. Ice or mineral deposits may be reflecting false positives. The real signal must be relatively close. Milyen jó, hogy megtaláltuk. Na várjunk csak. Na, ez királyos. Szóval... Vagy ez? Mi az ott? Ott van valami interferencia is. Itt is. Én azt mondom, hogy nézzük ezt először. Hogy odaja teszek egy ilyen jelölőt. Lám van egy ketbázis. Megvizsgáljam közelebbről, hát ha van ott is valami rejtélyes szerkezet. Ezek rejtett küldetéseket így lehet megszerezni igazából. De amúgy ez tényleg gáz, hogy folyamatosan rám jönnek, mikor rajtam kívül még legalább ketten ostromolják őket.
Lehet csak nekem furcsa, de... De nem vagyok benne biztos, hogy ez csak nekem furcsa. Ott van valami barlang is. Csak iridium van. Hát jó, semminél több, nem ezt akartam. Ja, ezt már szkenneltem. Most kimaradtak a... Vagy most telepmódban maradt a járgány. Úgy ez elég is neki szerintem. Can you imagine the heating bills if we settled here? So what makes you tick, Cora? Oh, you're no fun. No, getting yammered at isn't fun. Yammer back then! Raise your pulse rate, something. I'll just remain at the ready if you don't mind. Sorry, oh, I dozed off for a minute. They said it was a golden world. I'm still reeling. Itt is egy barlangszerűség. Ez sem túl mély. Mintha látnék valamit. Whoever hears this message, please find our daughter Ibel. She was headed for Techix. The Ket are hunting us. They stole our sons and daughters. Ibel is all my wife and I have left. We heard Techix was safe, but it's too far, too dark out here. We sent Ibel on without us. To save her, the Ket followed us. I hear them outside. They'll find me in Era. Only a matter of time. Ibel, if you ever hear this, we love you. Never forget that. Be strong. The daughter's out there alone. If the Ket catch up to her... A search of the region from here to Techix should reveal her status. We've got a problem! A mocskok. Jó, hát szegény itt halt meg, vagy szegények itt haltak meg. Oh. Eyes over here, PB. I like them where they are. Itt is van valami, itt is. Itt nagyon sok minden van egy kupacon. Picking up signal. Hát erőszak, de... Nem tudunk mit csinálni, mert erőszakosak a
A remnantok nem adják csak úgy a tudásukat. Kezd nagyon lemenni a life supportom. Jaj, még több mint fele megvan, persze, nem vészes, de... De akkor is. This is the source of that interference? Looks like a meteorite. The interference is caused by the EM radiation it's emitting. I detect that... Adi, headed our way. Ezeket már szkenneltem? Nem, ezeket nem szkenneltem eddig. By that meteorite might be drawing the Adi, as well as driving them into a frenzy. How do we shut it off? Perhaps the scan will tell us more, Pathfinder. Whoa, those Adi are really coming at us. We are close to the source of the signal. Perhaps something about the frequency causes agitation in the beasts. I think we're safe for now. Sam, what exactly was going on here? The energies from this meteorite share similarities with the Scourge. It may have passed through it at some point. I suggest we return it to the Nexus for analysis. We could learn more about the Scourge. Aha, tehát ez ilyen Scourge darab konkrétan. Disrupting comms, driving És nem wildlife into egészen, a de frenzy. majdnem. There's too much here to ignore. We need to study it. Hopefully the Hajara scientists won't have any more trouble with our comms. I knew remnant tech was the answer. A few more like Eos and we're sitting pretty. False signal. One down. Father, Mother, if I don't get the Technics, I hope the Resistance finds this message. And you. I love you both so much. Oh. I didn't want to leave you alone in that cave. The Ket are following me. They'll take me, just like Orin and Ulri. What do they want with our family? Why is this happening to us? I hear them. They're close. I love you. I love you. She left this behind for them. That recording we found in the cave. This must have been their daughter. Sam, any life signs nearby? I detect no Angara in our vicinity. Whoever made this recording left no trail to follow. Sam, transmit these audio logs to the Resistance. There's nothing more we can do here. Hát igen. Alig, ha nem meghaltak. Vagyis hát elvitték a kettek őket magukkal. Na, akkor fenománia szignál. Na, menjünk akkor először ide, aktiváljuk már ezt a póznát, mert megfagyok egyrészt. Másrészt meg... Hát azért növeljük már a viability-nket. Ott is van egy kis remnant cucc, ott egy kis ilyen cat cucc. Jók vagyunk. Meg most úgy néz ki, a wildlife scan már megvolt, akkor a bolygó scan megvolt.
Már csak a nyersanyag szkán kéne, de az meg időigényes. Azt nézem, van-e itt olyan eszköz? Van. The cat devices were transmitting data to a location on board, updating your system with a nav point. Good work, Sam. You rock! Jó. Hát ja, nem tetszett nekik, hogy itt berobbantottam a dolgokat. Na, de legalább ez is megvan. Na, egy shield oszcillátor, vagy mi a tököm, az jó. Meg azért a cat bázis lehet megnézem, mert lehet, hogy lesz egy ilyen cat device-os cucc is. Sure the AI rulebook doesn't insist the Pathfinder always gets to drive. The camp ahead contains cat life forms, Pathfinder. Na, kicsit sűrűbben kéne kombózni. Úgy kell csinálni, hogy mindenki tudjon okozni, és mindenki tudjon robbantani be kombót, és akkor általában nagyon jó kis csapatok lesznek. Na, kis radiátor kell. Ez az. Jó, hát itt nem volt cucc. Az nem annyira jó hír. Van egy ilyen cat táborhely, jó, azt majd megnézzük később. Most próbáljuk meg a azért aktiválni. Ejha! Heads up, there might be remnant in that site. Nézzük, van-e itt bármilyen eszköz, ami a másik fején ott lett volna valami. Ja, az csak egy olyan robbanós cucc. Jó, ott egy láda van végül is, de... I served with the Sorry Commandos, if that's what you mean. So weird. Can't imagine fighting someone else's wars. I was there to learn. Learn what? Patience, apparently. Megnézem, van-e itt is valami, de szerintem nincs. Nem csak egy fegyver. Jó, úgy néz ki, hogy itt most nem találok ilyen kettek által hátrahagyott hülyeséget. Az egy érdekes hely lesz. Pathfinder, the Remnant have altered the landscape ahead. Activating automated forward station deployment.
Nézzük meg, hogy itt van-e valami. Mining zones in this region are available, Pathfinder. I've added them to your nav system. Ott van valami középen szerintem, de... Ez valami, az biztos. Csak nem tudom leszkenelni sem, de valami. Ó, még egy shield oszcillátor, az jó. Lehet neki kéne állnom majd lebontogatni cuccaimat is, mert kezd az inventory is szerintem lassan megtelődni. Mindegy, a következő viability fejlesztésnél úgyis azt fogjuk bővíteni. Ez az. Na nézzük, akkor itt is van egy kérdőjel, de most ez mellékes. Akkor menjünk ide. Szerintem nem oda kell, de... The temperature is falling, Pathfinder. You're wrong. Alien cultures need to learn from each other, change, grow. Here we go again. Otherwise, what's the point of the initiative? Finding new stuff? Not rehashing everything old and ending up the same? Asari culture's old to you, not to us. Sure thing, matriarch. Can we get back to something interesting? Remnant pillars. Careful. Mondjuk ide szálltak le. Hogy lehet, hogy itt lesz valami. Hostiles ahead! Megint csak egy ilyen növény van itt, de most mit tanulmányoznak ezek? Szóval itt meg már lépten nyomon van minden is. My sensors are detecting cat technology, Pathfinder. Azt is érdemes lehet megnézni, hogy miféle cat technológia. Na. Tudtam, hogy lesznek ilyen kettek. Cat cuccok, vagy hát angarai, amit ugye szkenelni kell. Jó. Hát igen, ez a mindenkinek mindenben segítünk típusú hozzáállásnak a hátránya. This is the source of the periphonous signal. Oh god. And there's Ket on site.
Let's clear them out. Take them down hard. Don't you worry. Hogy odébb ugrott a kis köcsög? Az ott eléggé lefagyott. Na, mit keresünk? Aha, itt vagyunk. Ott van. That's the Perryphone, all right. What's left of her? Definitely Ket weapons fire. Looks like they crashed trying to escape. This wasn't just a crash. The Ket pulverized the ship. No survivors. If we'd been faster, we could have... Damn it. But this is stupid. If they want a sorry for exaltation, why not take the crew alive? Maybe they saw a helpless target and couldn't resist. Ryder, Cora, we've got a flight recorder here. It's in bad shape, but let's see what... Final log. If the Ark ever finds this, we failed. Couldn't draw them off. The data copy's lost. The decimation's too cunning. Forgive us. We tried. The decimation. Hidaria mentioned specialized Ket hunters. Maybe that's them. They've got to be Ket, with a name like that. I hope they choke on it. Lieutenant, with time the navigational record could be reconstructed. Right. We could trace the Periphone's flight path, maybe all the way back to the Ark. I'll take a look when we get back. Still lots to do. Remek. Na, akkor hol van az a hősugárzó? Vagy nem volt hősugárzó? Nem. Itt hősugárzó most nincs. Némi adat. Jóló van. Hú, ez kemény. Na. Hova mutatott az a... Ez az. Destroy remnant devices. Jól van. Ugorjunk ide. The ambient temperature is normal. Life support restored. Így is van. Na, hát ez is egy izgalmas nap volt, bár fene tudja, lehet ezt ennyien unalmasnak találjátok. Elég sok beszélgetés volt, sok információ, aki nem tud angolul, annak ráadásul pluszban kellemetlenebb. Minden esetre köszönöm a figyelmet, illetve ne felejtsétek el lájkolni a videót, ha tetszik, illetve
nyugodtan írjatok hozzászólásokat, vagy ilyesmi. Na, akkor további szép napot mindenkinek, sziasztok!